Miért vesznek össze a fekete lyukak a fizikával? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy olyan témát járunk körül, ami egyszerre lenyűgöző, rejtélyes és egészen őrítően bonyolult. Hogyan kavarja fel a fekete lyuk az egész fizika világát? Maradj velem, és beszélgessünk róla a komment szekcióban. Kíváncsi vagyok, te mit gondolsz erről? Kezdjük egy döbbenetes állítással. A fekete lyukak a fizika legjobb elméleteit egymás ellen fordítják, mintha Einstein és Schrödinger szelleme egy sötét szobában civakodna azon, kinek van igaza. És ez nem vicc. A fekete lyukak tényleg épp ott bontják meg a tudományos világrendet, ahol az a legkevésbé lenne megengedett. A téridő és az anyag viselkedésének legmélyén. Az általános relativitás elmélet, amit Einstein 1915-ben tett közzé, csodálatosan írja le a gravitációt, a téridő görbülét, a bolygók mozgását, sőt még a világegyetem tágulását is. Ha egy nagy tömeg, mondjuk egy csillag, összeomlik, akkor a relativitás elmélet szerint egy fekete lyuk jön létre, egy olyan téridőgubanc, ahonnan semmi, még a fény sem tud kiszabadulni. Igen ám, de ott van a másik nagy ágyú is, a kvantummechanika. Ez a tudomány az atomi és szubatomi részecskék világát uralja, és ha nem lenne, nem működne a telefonod, a számítógéped, vagy épp a nap. A kvantummechanika legfontosabb alapelvei közé tartozik az unitaritás, vagyis az információ megmaradása, hogy a világ sosem felejt. Ha tudod, hogy indult egy kvantumrendszer, akkor legalábbis elméletileg meg tudod jósolni, hogyan fog viselkedni később. És itt kezdődnek a bajok. A fekete lyuk, ez a sötét gravitációs szörnyeteg, látszólag egyszerűen elnyel mindent, amit bekap. Beleesik egy foton? Soha nem látjuk viszont. Beugrik egy kvantumbit, mintha sosem létezett volna. Na de ez durva ellentmondás. Az általános relativitás szerint minden rendben. A fekete lyuk megeszi az anyagot, és kész. De a kvantummechanika erre rávágja. Ácsi, hová tűnt az információ? Ez a rejtély az úgynevezett fekete lyuk információ paradoxon. És ez nem csak holmi tudományos játszadozás. Ez olyan mély ellentmondás, hogy arra készteti a fizikusokat, újra gondolják, mit is jelent az, hogy valami létezik. Ha a két legjobb fizikai elméletünk nem tud közös nevezőre jutni, akkor vagy az egyik hibás, vagy mindkettő hiányos. És ez bizony azt is jelentheti, hogy a valóság, amit ismerünk, nem az, aminek hittük. De tudod, mi a legérdekesebb az egészben? Hogy a fizikusokat ez nem elriasztja, hanem izgalomba hozza. Mert minden ilyen ellentmondás esélyt jelent. Esélyt arra, hogy valami nagyobbat, valami mélyebbet fedezzenek fel. Valami olyat, ami talán egyszerre tudja megmagyarázni a téridő szerkezetét és a kvantumvilág szabályait. A fekete lyuk tehát nem csak kozmikus temető, hanem tudományos kincsesbánya is. Olyan, mint egy rész a világegyetem szövetén, amin keresztül néha bepillantást nyerhetünk a fizika mégső titkaiba. De ehhez előbb meg kell értenünk, mi is ez az információ paradoxon, és miért nem tudják eldönteni, hogy Alice vagy Bob látja az igazságot. És ne aggódj, a történet egyre érdekesebb lesz. Mit jelent az, hogy eltűnhet az információ? Képzeld el, hogy van egy lapra írt üzeneted. Mondjuk az, hogy szeretlek. Most gyújtsd meg. A papír elég, a tinta eltűnik. De ha nagyon-nagyon figyelsz, az energia, a füst, a hő minden egyensúlyban marad. A fizika törvényei szerint semmi nem vészel, csak átalakul. Na, ez az a pillanat, amikor jön a fekete lyuk, és azt mondja, hold my graviton. A fekete lyuk információ paradoxon pont erről szól. Arról a lehetőségről, hogy a kvantuminformáció, amit a világ egyik legszentebb törvénye szerint meg kellene őrizni, egyszerűen eltűnhet, mintha nem is létezett volna. És ez nem holmi spekuláció, hanem egy egyre sürgetőbb kérdés a fizikusok számára. Nézzük meg közelebbről, hogyan néz ki ez a paradoxon. Vegyük elő a két jól ismert szereplőt, Alice és Bob. Alice a merész kísérletező, Bob pedig a kívülálló megfigyelő.
Ő az, aki mindig a biztonságos távolból figyel. Tegyük fel, hogy Alice egy kvantuminformációt, mondjuk egy kvantumbitet, vagyis egy kubitot húz magával, és bátran besétál vele a fekete lyuk eseményhorizontján túlra. Na most itt jön az első csavar. Az általános relativitás elmélet szerint Alice semmit nem érez. Semmilyen látható határvonal nincs, semmi különös nem történik, amikor átlépi az eseményhorizontot. Ez az úgynevezett ekvivalencia elv. Olyan, mintha simán lebegne tovább, csak egyre gyorsabban esne befelé. A kvantumbit vele együtt eltűnik a mélyben. Igen ám, de Bob, aki kívül marad, teljesen más sztorit lát. A kvantumbit szerinte nem zuhan be, hanem lefékeződik, mintha megfagyna az eseményhorizont peremén. Sőt, a fekete lyukból lassan, nagyon lassan elkezd kiszivárogni valami, a híres hírhedt Hawking sugárzás. Ez a sugárzás, bár szinte észrevehetetlen, elméletileg információt is hordozhat. És itt jön a második csavar. Ha Bob látja, hogy a kvantumbit előbb megfagy a horizonton, majd idővel valahogyan újra megjelenik a Hawking sugárzásban, akkor úgy tűnik, hogy ugyanaz az információ kétszer is létezik. Egyszer Alice-szel együtt odabent, másodszor pedig kívül, Bob számára. Márpedig ez súlyos szabálysértés a kvantummechanikában, mert az információ nem duplikálható. Ez a híres no-cloning tétel. Nem másolhatsz egy kvantum állapotot, mint egy fájlt a pendrive-ra. Ez a kvantumvilág egyik szigorú tabuja. És ha nem duplikálódik, akkor viszont mi történt vele? Eltűnt? Elveszett az információ, amit Alice vitt be? Mert ha igen, akkor az unitaritás sérül, azaz a kvantummechanika összeomlik. És ha a kvantummechanika omlik össze, akkor a mai fizikánk mehet a kukába. Ez az információ paradoxon. Vagy megszegjük a relativitás elmélet egyik alaptörvényét, az ekvivalencia elvet, vagy borítjuk a kvantummechanika egyik szent szabályát, az unitaritást. Ezért olyan fontos ez a kérdés. Nem csak arról van szó, hogy mit lát Alice vagy Bob, hanem arról, hogy egyáltalán mit jelent az, hogy információ, és mit jelent az, hogy létezik. Ha a világegyetem tényleg következetes, ahogy reméljük, akkor valami nagyon nem stimmel a jelenlegi elméleteinkkel. És pontosan ez az a pont, ahol a fizikusok elkezdenek trükközni. Jönnek az alternatív megoldások, a merész ötletek, az elméleti tűrés-csavarás. És az egyik legkorábban felvetett, mégis máig megosztó ötlet az úgynevezett fekete lyuk komplementaritás. De vajon tényleg működik? Vagy csak egy elegáns kibúvó a paradoxon elől? Nos, erről lesz szó a következő fejezetben. Két nézőpont, egy valóság? Tegyük fel, hogy ketten néztek egy filmet. Te a kanapén ülsz. Szemben a tévével. A barátod viszont mögötted áll, és csak a képernyő tükröződését látja az ablakban. Ugyanazt a filmet nézitek, mégis teljesen más élményt éltek át. Nos, a fekete lyukak világa pont ilyen. Csak itt a tét nem egy popcornos este, hanem a valóság miben léte. Alice és Bob története ebben a paradoxonban nem csak hogy szórakoztató, de valóságos filozófiai időzített bomba. Ők ketten a modern fizika két iskoláját képviselik. Alice a beléplő megfigyelő, Bob a külső. Egyikük a belső nézőpont, a másik a kívülálló. És hogy még bonyolultabb legyen, mindkettőjüknek igaza van. Amikor Alice egy kvantumbitet, vagyis egy apró, finom kis információcsomagot visz magával a fekete lyuk belsejébe, az ő nézőpontjából minden teljesen simán zajlik. Átlépi az eseményhorizontot, nem érez semmit különöset, és halad tovább a szingularitás felé. A kvantumbit vele együtt utazik, egyenesen a fekete lyuk gyomrába. Alice számára minden esemény folytonos és logikus. A fizika nem sérül, csak épp elérhetetlen mélységekbe vezet. Bob azonban mást lát. Ő kívülről figyeli az egészet, és azt tapasztalja, hogy Alice lelassul, megdermed az eseményhorizont közelében.
a kvantumbit szintén megfagy. Majd hosszú idő után elkezd kiszivárogni valami halvány sugárzás a fekete lyukból. Ez a Hawking sugárzás. Bob szerint az információ nem tűnt el, csak átalakult és kiszivárgott. És itt jön a csavar. Nincs olyan megfigyelő, aki egyszerre láthatná mindkét nézőpontot. Alice nem tud visszakiabálni, Bob nem tud utána nyúlni. Az eseményhorizont olyan, mint egy végleges határ, mint egy egyirányú ajtó. Nem lehet átkiabálni rajta, nem lehet összehasonlítani a jegyzeteiket. Ez pedig döntő fontosságú, mert ha senki sem tudja megmondani, hogy lám ugyanaz az információ két helyen is ott van egyszerre, akkor van-e egyáltalán paradoxon? Ez az a trükkös pont, amit a fekete lyuk komplementaritás igyekszik kihasználni. Azt állítja, ha Alice és Bob nem tudnak egymással kommunikálni, akkor nem lehet ellentmondás sem. A valóság, így szól az érvelés, mindig nézőpont függő. Kicsit olyan ez, mint amikor két ember ugyanabban a koncertteremben ül. De az egyikük a színpad mellett, a másik meg az erkélyen. A hang, a fény, a tapasztalat teljesen más, de a koncert ugyanaz. És egyikük sem téved. A kérdés az, hogy ez az analógia elég erős a kvantuminformáció megmentéséhez. Mert egy dolog, hogy másképp látjuk a dolgokat, de más dolog, ha azt állítjuk. Különböző dolgok történnek, attól függően ki nézi. A kvantumfizika már eddig is tanított minket furcsa dolgokra. Részecskék, amik hullámként viselkednek. Állapotok, amik csak akkor léteznek, ha megmérjük őket. De most a fekete lyuk komplementaritás azt sugallja, hogy a valóság maga is széttöredezhet, hogy különböző megfigyelők számára különböző törvények érvényesülhetnek. Ez már több, mint különböző nézőpont. Ez már maga a valóság relativizálása. És ha ez igaz, akkor talán minden, amit objektív világról gondoltunk, újra gondolásra szorul. Lehet, hogy a világ nem egyetlen, egységes történet, hanem sok egymással össze nem vethető verzió kollázsa. És ez még csak a kezdet. A következő kérdés az, tényleg lehetséges, hogy egy kvantumbit egyszerre két helyen is létezzen? Mert ha igen, akkor talán nem csak a valóság, hanem a fizika logikája is megbicsaklik. Létezik-e egyszerre két példány egy kvantumból? Képzeld el, hogy valaki ellopja a kulcsodat, de te másnap megtalálod a zsebedben is. És közben egy térfigyelő kamerán látod, hogy a tolvajnál is ott van. Ez már nem eltűnt, meglett eset. Ez bizony kettő van belőle egyszerre. Na, valahogy így néz ki az, amit a fekete lyukak kvantuminformációja művel a tudománnyal. A kvantummechanika egyik sziklaszilárd alaptétele az unitaritás. Ez egy hangzatos kifejezés, de a lényege pofon egyszerű. Az információ nem tűnhet el a világból. Ha egy részecskének, vagy bármilyen kvantumrendszernek ismered az állapotát most, akkor elvileg visszakövethető, mi volt korábban, és kiszámolható, mi lesz később. A kvantumvilág tehát nem felejt. Még ha rejtélyesen is viselkedik, a számlát végül mindig kiegyenlíti. Igen ám, de jön a fekete lyuk, és úgy tűnik, mintha megszegné ezt a törvényt. Ott van például az a bizonyos kvantumbit, vagyis a kubit. Amikor Alice beviszi a fekete lyukba, akkor az ő nézőpontjából a kubit bejut, és később elpusztul a szingularitásban. Ennyi volt, vége. De Bob, aki kívül maradt, idővel azt tapasztalja, hogy ugyanaz az információ valahogyan újra megjelenik. Nem Alice formájában, hanem Hawking sugárzásként, azaz kvantumrészecskék formájában, amelyek a fekete lyukból szivárognak ki. És ezek meglepő módon a fizikusok szerint tartalmazzák az eredeti kvantumbit információját. Mintha egy titkos kódot rejtenének, amit csak a világ legjobb elméleti fizikusai tudnak feltörni. Na de itt jön a gond. Ha a kvantumbit egyszerre bent is van, Alice-szel együtt, és kint is megjelenik Bob számára, akkor azt mondjuk, megduplázódott, és ez súlyos bűn a kvantumfizikában.
Mert az úgynevezett no-cloning tétel szerint nem lehet egy kvantumállapotból kettőt csinálni. Nincs másolás, nincs Ctrl-C, Ctrl-V. Ha mégis ilyesmi történik, az azt jelenteni, a kvantummechanika alapjai megroppantak. A másik lehetőség, hogy a kubit egyszerűen megsemmisül a fekete lyukban. És amit Bob lát, az már csak véletlenszerű sugárzás, semmi nyoma az eredeti információnak, de ez sem jobb, sőt, ekkor nem duplikáltuk, hanem elveszítettük az információt, és ez is sérti az unitaritást. Egy kvantumbit nem szabad, hogy csak úgy elillanjon. Az univerzum nem szelektív amnéziás. És itt kezdődnek a viták. A fizikusok, mint Leonard Susskind vagy Don Page, megpróbálják megmenteni a menthetőt. Azt mondják, tulajdonképpen nincs két kvantumbit. Az egész csak látszat. Olyan, mintha két példány lenne, de mivel senki sem tudja egyszerre megfigyelni mindkettőt, ezért nem is valódi duplikációról van szó. Ez olyan, mint amikor azt mondják neked, ne aggódj, a macskád egyszerre él is, meg halott is, de úgyse tudsz egyszerre ránézni mindkét állapotban, szóval minden rendben. Igen, ez ismerős. Ez a Schrödinger macska paradoxon, csak most űrtérben és kvantuminformációval. És a tét a fizika legmélyebb logikája. De még ha el is fogadjuk ezt az érvet, marad a kérdés, mi van akkor, ha valaki mégis megpróbálja megnézni mindkét példányt? Van-e mód rá, hogy valaki, akár elméletben, tanulja legyen a kvantumbit kettős életének? Nos, a válasz meglepő, és a következő fejezetben jön. Mert ott feltesszük a kérdést, létezik-e olyan térkép, ami megmutatja, hol van egyszerre kint és bent is a kvantumbit. És ez nem más, mint a rejtélyes, torz, de zseniális Penrose-diagram. Mi az a Penrose-diagram, és miért imádják a fizikusok? Van egy térkép, ami nem városokat, folyókat vagy hegyláncokat mutat, hanem az univerzum szerkezetét. Olyan, mintha a világ mindenség belsejébe pillantanál, de nem teleszkóppal, hanem egy matematikai kaleidoszkópon keresztül. Ez a Penrose-diagram. És ha nem hallottál még róla, ne aggódj! A legtöbb ember nem visz magával ilyet a zsebében. A fizikusok viszont imádják. És most megmutatom miért. Először is, miért kell egyáltalán térkép a téridőhöz? Mert a fekete lyukakról szóló problémák nem csak hol kérdéseket vetnek fel, hanem mikor kérdéseket is. Ráadásul a tér és az idő a relativitás elmélet szerint összeolvad egy mélydimenziós szövedékké. Ezt nevezzük téridőnek. És ezt ábrázolni nem könnyű, mert az emberi agy nem szeret 4 dimenzióval zsonglőrködni. Itt jön képbe Roger Penrose, a későbbi Nobel-díjas brit elméleti fizikus. A 60-as években kitalált egy olyan trükköt, amivel a teljes téridőt le lehet rajzolni egyetlen ábrára, úgy, hogy a végtelen múlt, a végtelen jövő, sőt még a fény sebességével mozgó jelek is elférnek rajta. Ez a Penrose-diagram, és ez nem csak design, hanem komoly fizikai információkat kódol. A trükk a következő. Penrose összenyomja az időt és a távolságot, hogy a végtelen pontok beférjenek a végességbe. Ez egy kicsit olyan, mint amikor egy világtérképen az északi sark csak egy pont, pedig tudjuk, hogy valójában egy egész terület. De itt a cél nem a földrajzi hűség, hanem a fényútvonalak, események, határok vizualizálása. A Penrose-diagramban az idő általában felfelé mutat, a tér pedig oldalirányban nyúlik szét. A fény mindig 45 fokban halad, vagyis a fénysebességű események mindig átlós vonalak. Minden más mozgás ezeknél meredeked, mert a téridőben nincs gyorsabb a fénynél. Most képzeld el, hogy rajzolsz egy ilyen diagramot egy egyszerű, fekete lyuk nélküli világhoz. Mindenki szépen mozog benne, események történnek, és a téridő szövete egyenletes. De ha belehelyezel egy fekete lyukat, a téridő meggörbül, és a diagram elsötétül, egészen szó szerint. Egy részt ki kell vágni a térképből, ez lesz a szingularitás.
Az eseményhorizont, vagyis a fekete lyuk határa egy olyan ferde vonal, amin túl nincs visszatérés. Sem fény, sem információ nem juthat vissza onnan. Ez a határ a diagramon is ott van, és olyan, mint egy függöny a valóság színpadán. Mögötte bármi lehet, de senki sem látja. Most jön a lényeg. Ha Alice egy kvantumbittel belép ebbe a diagram által jelölt fekete zónába, az ő tájája látszik a rajzon. Ugyanígy Bob is ott van, kívül biztonságban, a kvantumbit pedig, és ez az igazán meglepő, mindkettejük számára másképp viselkedik. A Penrose diagram lehetővé teszi, hogy ezt egy képen lássuk. A rajz megmutatja, Alice nézőpontjából a kubit bejut a fekete lyukba, és eléri a szingularitást, vagyis szó szerint megsemmisül az idő végén. Bob viszont azt látja, hogy a kubit sosem lépi át teljesen a horizontot, hanem megdermed rajta, mintha az idő megállna. A kvantumbit ott lebeg a fekete lyuk peremén. És csak akkor szabadul ki, amikor a fekete lyuk már félig elpárolgott. Ez az úgynevezett Page idő. A Don Page nevű fizikus számolta ki, hogy csak azután kezd a Hawking sugárzás valóban információt hordozni, addig csak véletlenszerű zaj. Vagyis a kvantumbit nem csak kiugrik a fekete lyukból, hanem meg kell várnia, amíg a fekete lyuk már a végét járja. A diagram tehát nem csak ábrázol, értelmez. Megmutatja, hogy a két nézőpont közti különbség nem hibás észlelés, hanem a téridő szerkezetének szerves része. És még egy fontos dolgot, hogy nincs olyan megfigyelő, akinek a múltjába mindkét esemény, a kvantumbit bent és kint egyszerre beleférne. Ezért annyira fontos ez a térkép a fizikusoknak, mert nem csak azt mondja meg, mi történik, hanem azt is, kinek van joga tudni róla. A kérdés most már az, ha a kvantumbit valóban két helyen van egyszerre, a fekete lyukban és a sugárzásban is, de senki nem láthatja ezt egyszerre, akkor vajon valóban létezik-e ez a duplikáció? És mi van, ha valaki, egy trükkös fizikus mégis megpróbálja kijátszani a rendszert? Lehet, hogy van egy gondolatkísérlet, ami majdnem sikerül? Bizony van ilyen. És a következő fejezet erről szól, a kvantumbit titokzatos kettős élete és az univerzum kitartó titkolózása. A kvantumbit kettős élete kint is, bent is. Képzelj el egy mágikus pénzérmét. Elhajítod, és amíg nem nézel rá, addig fej is, írás is. De amint megnézed, puff, csak az egyik marad. Most képzeld el, hogy valaki megpróbál egyszerre két kamerával lefilmezni mindkét oldalát egyszerre. Lehetetlen? Igen. De ez pont az a lehetetlenség, amit egyes fizikusok megpróbáltak kijátszani. És a főszereplők újra Alice és Bob. A díszlet a világegyetem legfurcsább helye. Egy párologó fekete lyuk. A cél látni a kvantumbit két példányát egyszerre. A gondolatkísérlet az 1999-es Hayden Preskill forgatókönyvön alapul. Ebben Alice és Bob minden korábbinál aljasabbul pontos időzítéssel próbálkoznak. Alice kivár egészen addig, amíg a fekete lyuk már félig elpárolgott, vagyis elérte a híres Page időt. Ezután beugrik a fekete lyukba a kvantumbittel, amit magával visz. Már tudja, hogy ettől a pillanattól kezdve a fekete lyuk elkezdheti visszaszivárogtatni az információt a külvilágba, vagyis Bob hamarosan elcsípheti az ő kvantumbitjét Hawking sugárzás formájában. De itt jön a fordulat. Alice odabent még próbálkozik. Elküldi a kvantumbittet visszafelé, felfelé a téridőben. Hát ha valahogy megelőzheti Bobot. Természetesen tudja, hogy a kvantumbit már nem hagyhatja el a fekete lyukat, hiszen az eseményhorizont egyirányú kapu. De ha le tudja lassítani a zuhanását, akkor Bob több időt nyerhet. És Bob, ő mesteri időzítéssel zuhan utána. Előbb kívülről elkapja a Hawking sugárzással kiszökött kvantumbitet, majd rögtön beugrik ő is, abban a reményben, hogy odabent még elérheti a másik példányt is. Ha sikerülne,
akkor először az univerzum történetében egy ember két példányt látna ugyanabból a kvantuminformációból. Ezzel viszont végzetes ellentmondást idézne elő, egyszerre sérteni a kvantummechanika unitaritását és a no-cloning tételét. Szóval sikerül neki? Spoiler, nem. Hayden és Preskill részletes számításai szerint még a legprecízebb időzítés esetén is Bob éppen hogy lekési az eseményt. Mire beér a fekete lyukba, Alice már túl mélyen van, a kvantumbit már elérhetetlen. Nincs átadás, nincs kettős látás, nincs lebuktatás. A kvantumbit egyik példánya elérhetetlenül mélyre zuhan, a másik meg már kiszivárgott. Mintha maga a természet zárná le az ajtókat. Nem kicsit, nem bizonytalanul, hanem mintha szándékosan elrendezte volna úgy a világot, hogy senki soha ne láthassa mindkét példányt egyszerre. Ez pedig bármennyire is ijesztő, egyre inkább úgy tűnik, hogy szándékos következménye a fizika mélyebb struktúrájának, mintha a valóság maga védene egy privát zónát, ahová csak egy irányból lehet bepillantani. És ha megpróbálod kikerülni ezt a szabályt, az univerzum visszacsap. Finoman, de végérvényesen. A következtetés, a kvantumbit valóban két példányban létezhet, de ez nem számít, ha senki sem tudja egyszerre megfigyelni őket. Ez a kulcs. Nem az számít, hogy valami ott van, hanem az, hogy látható-e egyszerre. A fizika itt nem tilt, hanem elérhetetlenné tesz. Elegánsan, fájdalmasan, de tagadhatatlanul. És itt lép be a színre a fekete lyuk komplementaritás. Egy elmélet, amely azt mondja, ha nem lehet megfigyelni az ellentmondást, akkor nincs is ellentmondás. Egy kvantumbit kettős élete nem baj, ha az egyik életet senki nem láthatja. Mintha a valóság színháza csak egy nézőnek játszana egyszerre. De vajon elfogadható ez a megoldás, vagy csak egy kifinomult elkenése a problémának? A következő fejezetben szembenézünk a fekete lyuk komplementaritás valódi arcával, és megkérdezzük, ez egy koherens elmélet, vagy csak kvantumfüggönnyel letakart szőnyeg alá söprés. Tényleg átver minket a természet? Van abban valami nyugtalanító, amikor úgy tűnik, mintha a természet direkt elrejtőzne előrünk. Mintha nem az lenne a cél, hogy megértsük, hanem az, hogy soha ne tudjuk meg az igazságot. A fekete lyuk komplementaritás pontosan egy ilyen sejtelmes válasz. Azt állítja, hogy az ellentmondás, amitől a fizikusok álmatlanul forgolódnak, valójában nem is létezik. Csak olyan látszólagos, és mivel senki sem láthatja egyszerre a két ellentmondó nézőpontot, nincs valódi probléma. Ez az érvelés egyszerre elegáns és nyugtalanító. Képzeld el, hogy két biztonsági kamera rögzíti ugyanazt az eseményt, de teljesen mást lát. Az egyik szerint a gyanúsított bemegy egy ajtón, a másik szerint soha nem is járt ott. Most jön a trükk. A két felvétel soha nem kerülhet ugyanabba a bírósági tárgyalóterembe. Senki sem hasonlíthatja össze őket. Azt mondják, mivel nem lehet egyszerre látni mindkettőt, nincs is ellentmondás. Hát, ényelmes gondolat, nem? A fekete lyuk komplementaritás épp erre épít. Azt mondja, Alice látja, ahogy a kvantumbit bejut a fekete lyukba, és ott megsemmisül. Bob látja, hogy ugyanez a kvantumbit megfogy a horizonton, majd lassan kiszivárog Hawking sugárzásként. De mivel sem Alice, sem Bob nem tudja egyszerre látni mindkét változatot, nincs valódi kettősség, csak nézőpont függőség. Mintha két valóság futna egymás mellett, de senki sem csinálhat képernyőfotót mindkettőről egyszerre. Ez az úgynevezett megfigyelőfüggő valóság értelmezése. Vagyis a kvantummechanika működik, de csak azon a kereten belül, ahonnan épp figyeled. Alice univerzumában minden oké, Bob univerzumában is, csak éppen sosem tudnak egyeztetni. A paradoxon el van szeparálva,
mint két külön fájl egy jelszóval védett mappában. Ez elsőre sántítónak tűnhet, hiszen a fizikát épp azért szeretjük, mert univerzális, mert mindenkire érvényes. Hogy lehet az, hogy az, amit én igaznak látok, az neked már másképp működik, és mégis mindkettőnknek igaza van? Nos, nem ez lenne az első eset. A kvantummechanikában van egy elv, amit komplementaritásnak hívunk, és Niels Bohr már a 20. század elején leírta. Ez az elv arról szól, hogy bizonyos jelenségeket nem lehet egyszerre teljes pontossággal megfigyelni. Például vagy tudod egy részecske helyét pontosan, vagy a sebességét, de nem mindkettőt egyszerre. Ez nem technikai hiba, hanem a természet beépített szabálya. A fekete lyuk komplementaritás ezt az elvet viszi el a végletekig. Azt mondja, a téridő különböző részein más és más a valóságleírás érvényes, és ez nem paradoxon, hanem a természet sajátos működése. A kvantumállapot nem egy abszolút dolog, hanem megfigyelőfüggő. Ez pedig radikális következményekkel jár, mert akkor lehet, hogy nincs is egy univerzum, hanem minden megfigyelőnek saját univerzuma van. A téridő, az anyag, a kvantuminformáció mind csak abban az értelemben létezik, amilyen viszonyban te vagy velük. Ez már nem csak fizika, ez filozófia. És mégis a Hayden-Preskill gondolatkísérlet megerősíti a lényeget. Bármilyen trükkösen próbálunk egyszerre kémkedni a fekete lyuk két oldalán, a természet mindig épp csak megakadályozza a lebukást. Mint amikor megpróbálod egyszerre látni az álmaidat és az ébresztő órát. Egyik pillanatban még benne vagy a történetben, a másikban már a valóságban vagy. De a kettő soha nem ér össze. Szóval igen, úgy tűnik, a természet tényleg átver minket, de nem rossz indulatból, hanem mert mélyebben működik, mint ahogy mi gondolkodni tudunk róla. A fizika nem mindig logikus a hétköznapi értelmünk szerint, de ettől még nem kevésbé igaz. A kérdés most már csak az, ha a fekete lyuk külseje és belseje két nézőpontja ugyanannak a kvantuminformációnak, akkor valójában mi az, amit látunk? Két külön rendszer, vagy ugyanaz, csak más szögből. A következő fejezet egy merész választ ad. Lehet, hogy a fekete lyuk belseje és külseje valójában egy és ugyanaz, csak épp holografikusan. Mi a fekete lyuk komplementaritás lényege? A fizika néha olyan, mint egy nagy varázstrükk. Ott állsz a színpad előtt, tátott szájjal figyelsz, és miközben a figyelmed elterelődik, a bluesis már rég kicserélte a nyulat egy galambbal. A fekete lyuk komplementaritás egy ilyen trükk, de itt nem kell tapsolni. Itt a világegyetem próbálja elhitetni velünk, hogy nincs is ellentmondás, csak másképp kell nézni. Ahogy eddig láttuk, a fekete lyuk belsejében történik valami, legalábbis Alice szerint, míg Bob úgy látja, hogy az eseményhorizont peremén játszódik le minden. Két történet, két valóság. A komplementaritás azt mondja, nem baj, sőt, ez így van jól. Ez nem hiba, hanem a valóság mélyen gyökerező jellemzője. A komplementaritás két fő értelmezéssel rendelkezik. Az egyik szerint nevezzük megfigyelő függő értelmezésnek. A kvantuminformáció nem abszolút létező, hanem csak egy adott megfigyelőhöz viszonyítva értelmezhető. Ez azt jelenti, hogy Alice számára a kvantumbit bement és elpusztult. Bob számára pedig a kvantumbit megfagyott, majd kiszivárgott. És mivel ők ketten soha nem találkozhatnak újra, soha nem vethetik össze tapasztalataikat. Nincs mód ellenőrizni, hogy valóban két példány van-e. Ez olyan, mintha egy színdarabot két különböző színházban játszanának. Ugyanazzal a forgatókönyvvel, de más díszlettel és világítással. A közönség ugyanazt a történetet éli meg, de mégsem teljesen ugyanazt. És ha a két előadás közönsége soha nem találkozik, senki sem tudja megmondani, melyik az igazi. A másik értelmezés viszont még radikálisabb. Ez az úgynevezett holografokus megközelítés. Ez szerint a fekete lyuk külseje és belseje nem két külön világ, hanem ugyanannak a kvantumrendszernek két különböző leírása.
Olyan, mint amikor ugyanazt a zenét le tudod írni kottában és hullámformában is. Különböző módszerek, de ugyanarra utalnak. Ez a gondolat roppant messzire vezet. Azt sugallja, hogy amit mi tézbeli mélységnek vagy belső szerkezetnek érzékelünk, az valójában csak egy alternatív nézőpontja valaminek, ami a felszínen történik. A fekete lyuk belseje tehát nem valódi belső világ, hanem a külső információ holografikus leképezése. És ez nem csak tudományos sci-fi. A híres holografikus elv, amelyet Gerhard Hooft és Leonard Susskind dolgozott ki, ma már a húrelmélet és a modern kvantumgravitáció kutatás alapköve. Azt mondja, a világegyetem leírható úgy, mintha minden információja a határán lenne kódolva, mint egy kozmikus pendrive a téridő peremén. Ez a gondolat nem csak a fekete lyukakra vonatkozhat, hanem az egész univerzumra is. Ha ez igaz, akkor az a furcsa következtetés adódik. A fekete lyuk belseje nem egy második példány, hanem ugyanaz, mint a külseje, csak másik nyelven beszélve. Ezért nincs információ duplikáció, nincs törvénysértés. Amit Alice odabent lát, az ugyanaz, amit Bob kint lát, csak más nézőpontból. De álljunk csak meg egy pillanatra. Ez nem csak egy paradoxon feloldása, ez egy világnézeti forradalom, mert azt jelenti, hogy a tér és az idő, amit mi stabil háttérként érzékelünk, nem is valódi, hanem csak egyfajta illúzió, egy hologram, olyasmi, mint amikor a háromdimenziós mozit nézed. Valójában nincs térmélység, csak a szemeddel játszik. És ha ez igaz a fekete lyukakra, vajon igaz lehet az egész univerzumra? Lehet, hogy mi magunk is egy határfelület, holografikus tükröződései vagyunk? Egy kvantumgép belsejének álmai. Bármennyire is szédítő ez a gondolat, egyre több fizikus gondolja úgy, ez lehet a kulcs a gravitáció és a kvantummechanika összeegyeztetéséhez. Nem egy új elmélet, hanem egy új szemlélet. És ha valóban így van, akkor talán nem is az a kérdés, hogy mit lát Alice vagy Bob, hanem az, hogy valójában mit jelent látni, és hogy van-e egyáltalán olyan, hogy belső vagy külső, vagy ezeket csak mi találtuk ki, hogy el ne veszítsük a fonalat a valóság szövetében. A következő fejezetben egy olyan lehetséges ellenvetésről lesz szó, ami újra boríthatja az egészet. Mi van, ha a fekete lyuk nem is engedi be Alice-t, ha a belépés nem békés lebegés, hanem tüzes pusztulás? Ez a hírhedt tűzfal paradoxon. Tükörvilágok és téridő szimmetriák. Mit sugall mindez a valóságról? Ha eddig úgy érezted, hogy ez az egész fekete lyukasdi már-már filozófiai mélységekbe kanyarodott, akkor most kapaszkodj meg, mert a végére jön az igazi nagy dobás. Az a felismerés, hogy talán nem csak a fizika szabályait kell újra gondolnunk, hanem magát a valóság természetét is. A fekete lyukak kapcsán kibontakozó komplementaritás és holografikus értelmezés nem egyszerűen probléma megoldás. Ezek tükörbenézések, olyan tükröké, amelyek nem minket mutatnak vissza, hanem a világegyetem mélyebb, rejtett arculatát. Olyan dimenziók villannak fel, amelyek talán sosem férnek be a háromdimenziós világunkba, de attól még ott vannak, csendben, törvényszerűen, rendíthetetlenül. A tét nagy, mert amit a fekete lyukak mondanak nekünk, az az, hogy az univerzum nem feltétlenül egyértelmű. Nem lineáris történet, hanem rétegezett narratíva. Olyan, ahol ugyanaz az esemény mást jelent attól függően, hogy honnan nézed. A valóság tehát nem egy objektív filmtekercs, amit mindenki ugyanúgy lát, hanem egy élmény alapú történetfolyam, ahol a nézőpont nem csak színezi, hanem alakítja is az eseményeket. És ez még nem minden. A holografikus értelmezés szerint a fekete lyuk belseje és a külseje valójában ugyanaz a kvantumrendszer, csak másféle nyelven leírva. De akkor nem lehetséges, hogy maga a világegyeten is ilyen? Hogy amit mi hatalmas belső térnek érzékelünk, galaxisokkal, csillagokkal, élettel,
az valójában csak egy peremre felírt kódvetülete. Ez nem költészet, ez kvantumgravitáció, az úgynevezett ADS-CFT megfeleltetés. Egy komoly elméleti keretrendszer pontosan ezt sugallja, hogy egy gravitációval teli belső világ matematikailag egyenértékű lehet egy határfelületre írt kvantumelmélettel. Mintha egy kétdimenziós peremről álmodnánk magunknak háromdimenziós létet. És ha ez így van, akkor a fekete lyuk nem csak űrbéli objektum, hanem kozmikus leleplező. Egy olyan téridő anomália, amely megmutatja, hol törik meg a megszokott világkép, és hol kezdődik valami új. Olyan, mint egy ablak egy másik értelmezési szintre. Egy portál, ami nem térkapu, hanem elmeműtét. A komplementaritás ebben a fényben már nem csak trükk, hanem tanítás. Arra figyelmeztet, hogy az igazság nem mindig fér bele egyetlen mondatba. Néha két egymásnak ellentmondó állítás is lehet igaz, ha más megfigyelői keretből nézzük őket. A világegyetem komplexebb, mint amit a logika klasszikus törvényei elbírnak, ami egyeseknek paradoxon, másoknak szimmetria. És talán ez a legmélyebb üzenet, hogy a világ nem azért különös, mert valami hibás benne, hanem mert mi még mindig a régi logikával próbáljuk megérteni az új valóságot. A fekete lyuk komplementaritás nem old meg mindent, nem válaszolja meg végleg az információ paradoxont, de feltár valamit, hogy a valóság nem lapos, nem egysíkú, hanem több rétegű, néha ellentmondásos, és mégis mélyen belül önmagával összhangban. Ahogy Leonard Susskind fogalmazott, a fizika nem hazudik, csak néha nem beszél közvetlenül. És ha ez így van, akkor a legfontosabb kérdés már nem az, hogy mi történik egy kvantumbittel a fekete lyukban, hanem az, hogy kik vagyunk mi, akik ezt megpróbáljuk megérteni. Egy tükröződő világ lakói, akik lassan felismerik. A valóság nem rajtunk kívül van, hanem bennünk. A megfigyelő és a megfigyelt határa elmosódik. És talán a legmélyebb törvény, ami mindent összeköt, az maga a kíváncsiság. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben a nem mindennapi utazásban, a fekete lyukak világán át egészen a valóság szerkezetének határáig. Ha eljutottál idáig, akkor valószínűleg téged is lenyűgöz az, ahogy a fizika néha szinte filozófiá válik. És pontosan ezért jó itt lenni, mert vannak még kérdések, amiket együtt tehetünk fel. Írd meg kommentben, téged melyik gondolat fogott meg legjobban. Mit gondolsz? Létezik objektív valóság? Vagy minden csak nézőpont kérdése? Szerintem bőven van miről beszélgetnünk. Ha szeretnél még jobban elmélyülni a hasonló témákban, csatlakozhatsz a NetTanár csatornatagsághoz is. Ott exkluzív tartalmak, közös szavazások és háttéranyagok várnak. És ha még nem tetted meg, iratkozz fel, nyomd meg a kis harangikont is, hogy ne maradj le az új részekről. És persze, ha tetszett ez a rész, érdemes megnézned a többi videót is a csatornán, különösen azokat, amelyek a kvantummechanikáról, az idő természetéről vagy a téridő furcsaságairól szólnak. Mert a tudomány mindig akkor kezd igazán élni, amikor kérdezni mersz. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.